Sziasztok srácok, visszajöttem egy másik videóval, egyedül fogok játszani, csak a Vince felhívott. Nem tudom miért vízhangzik, de ez tök mindegy. Szoktam mostában kapni ilyen kommenteket, hogy ti be akartok friendelni. Nézzétek, ez az én friend kódom. Friendelek ki egy pár barátomat, akik már... Nézd, például ez a barátom 158 napja nem játszott. Lili XD jó barát voltál. 5 napja, hát az még mondom. Noel 22 napja. Jó, és srácok, most egy páran be tudtok friendelni. Ezt most csinálod, ezt a videót? Na jó, srácok, csak amit kérdezett a barátom. Hű, de jó skinek vannak most bent a shopban. Ja, egyébként csak mehetne az én Bibi. Mi? Nem lehet az, hogy majd ezt kivágod a hangomat? Nem tudom, hogy kell. Jössz vagy nem? Nem. Most srácok, már kezdődött egy knockout meccsnél. Piperrel vagyok most. Legyél fosika és kész. Ennyi, pau. Ennyi volt, ennyi. Megnyertük. De brutha! Na jó, azt megnyertük. Ennyi volt. Ezt már kapok is. Vér anyád. Be akartok lépni, gyert. Mondom, hogy Laci az nem jön vissza. Laci az nem jön vissza. Ha olyan csicska akar lenni, ne is jöjjön vissza. Mert azért ment át, mert jobban van a Milán klubja. Mindegy. Én Lacit nem engedem be. Klubomba, az biztos. Nem fizetek 30-ot. Problem, that's just not my problem. Oh, you did, az anyád! Áú! Na nézzük. Aha, ezt megnyertük. Hát ez egy kérdés. Ez kérdés. Okay. Jaj, fosi-mosi a gatyádba, hurrá. Gyere, fostos-mostos. Jó van, jó. Hát figyelj, ha toxik vagy, nyerjed meg magadtól a meccset. Meg tudod nyerni, de miért kell egy toxik legyél? Szar.
Be akartok friendelni, mutatom megint, ez az én friend kódom. Because nem. Ne osztok ezt. Lőjél már, te fos! De miért kell egy fél óra, amire újra töltődik a szaros Brut, ha ez mit csinál az 8-bit? Ezért nem szeretek egyedül játszani. Bro, aztán nem is játszik az 8-bit, látjátok? Srácok, szar és szar. Nem? Maradj szépen! Jó, azt nem nyertük meg, mert miért kell kapnom mindig én a szarakat? Miért? Ezért szeretek, srácok, a barátaimmal játszani Attival. Ha azt megnyeri, ő a legjobb tik. Jó, azt... De jól játszasz, tik. Kapjuk már valami... Húsgolyó 2. Time for trouble. Go. I'm too good. Sorry, noob. So, még a mole is vele van. Jó, megnyertük. Azt megnyertük már. I'm too good. I'm too good. I'm too good. Nem. Bro, de bro! Nem! Ezek nem! Jéci, mozogjatok! Jó, de mit kéne csináljuk, hogy nem játszik a Piper? Bro, játszatok már, ti szarházik! Próbáljatok is játszani, ne adjátok fel, ti szarok! Ne legyetek ilyenek, mint akikkel vagyok, srácok! Mert ezek bénos szarházik! Butha, most itt lesz? Ezt nem nyerjük meg, more! Maradsz és maradsz. Szar! Ez Shelly, ha te megnyerte, vagy a legjobb Shelly. Csinálsz már valamit értelmeset az életeddel, Shelly? Nem, mert persze, mert szar! Gyere, jön a buli, jön a faszom szombat este. Jaj, de jó! Valaki kéne, aki tud is játszani, velem játszon. Mert én így nem tudok játszani, mert csak a szarakat, Dynamite-ot, akinek nincs is egy Star Power-ja, az van velünk. Hát az úgy kurva könnyű. Bocsi, hogy csúnyán beszélek, de ez most rohadtul idegesít, hogy mindig csak szarakat kapok. Nagyon bocsi, hogy csúnyán beszélek. Nem bírom, hogy szarakat kapok. Ennyi. Duel.
Melyik skinnek tetszik nektek? A Bomber Dynamite vagy a Coach Dynamite? Nekem őszintén tök mindegy. Ne ezzel megyek most, de írjátok meg majd a kommentbe. Írjátok be, srácok, a kommentbe, hogy mi az ID-tek. Másik, friendeljetek be, és 3, lépjetek be a klubomba. Nem! Amúgy ezzel már találkoztam. Back on the grind. Back on the grind. Back on the grind. Vagy szépség, 4-5-nek kell. Jó van. Hú, én már nem tudom, mit játszak. Szólót. Basz. Let's hope for a better sequel. Basszor. Enjoy the show. That's all. It's showtime. Baum. Nem! Mortis! Üdes cigányok! De... Bizony! Miért kell 3 2? Szarok rá, kész a küldím! Remélem, jó sok feliratkozom lesz, és nem... semmi. Szóval... Ezt talán... Nem! Az enyém! Mandy, az enyém. Maradsz! Az enyém! Szar! Idegesítő vagy. I enjoy the show. Nem, ezt összegyűjtöm, hogyha nektek nem kell. Chester, neked nem kellenek a free power. Contante baby ya baby ya bu buji buji buz buzz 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 busy aboni a gyere rá 17 power. Hát jó volt. Skibidi toilet boom bang boom bang bang. Mennyi küldén van Busterrel? 1500 kupa. Milyen 1500 kupa? 1500 XP, srácok! Babi!
show. Shelly marad a büdös picsáján. Nem! Jaj, de jól tud játszani, és sorry. Nem Shelly, hanem sorry. Hol tudnám, nem akarom átváltani, mert akkor valamilyen szart kapok, gondolom. Nani volt 15 elimination. Nem! Hallottam olyan. Tickets, please! Babi babu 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 babu. Amúgy közgriff, hogy én nem lehet, ez mi azt mondja, quanto lagaligi lagigi. My name is Chicky, a fasz! De miért kell baszóval kapnom küldit? Miért valamilyen jó karakter, mondjuk Colttal? Vagy nem tudom kivel. De miért kell baszóval kapnom egy küldit? Srácok, légy rendeljétek be, mert én unatkozok ki, mikor én hazajövök a utolsó óra után. Unatkozok, nem tudok senkivel se játszani. A barátaim azok még másodikhoz vannak, meg... De bruh! Nem. Maradsz. Mr. Victor. Szopós. Szopó! Gyere, Mr. Victor. Jaj, de jól tud játszani, Mr. Fosó! Nem. Hagysz. Basszul! Basszul! De miért kell utána fosni, de fa? Köszönöm! Gyertek már, srácok, segíteni nekem, mert ez szar! Nem tudok egyedül játszani, mert csak szarakkal kapok küldit is, gondolom, ti nagyobb kupások vagytok, mint én. Én csak 11 000 kupás vagyok, 10 000, mert szarakat kapok, bármit játszok. Nem, te nem játszol jól. I'm Buster. Ja, én nem fogom hívni Buster baszónak. Ura, el kell mennem az én szerintem. Nem. Maradsz és maradsz a büdös picsád. Most meg Pokó rám kell jöjjön. Most ez a buzi jön rám. Most mindenki egy szar. Bibi. Nem! Srácok, vége a videónak, frendeljetek be, légy, mert én nem bírom ezt a... Ja, még megy a videó. Srácok! Zombi? Nem rossz. Nem rossz. Tic 2-ös PLS. Nem! Maradj! Te baszós kurva, geci, faszopó kurva. Bocsi, srácok, hogy csúnyán beszélek, csak már nem bírom. Ezt szar vagyok. Nem én csak azért vagyok 11 000 kupás, mert az én legjobb barátom segített, Atti. Nélküle szerintem még 5000 kupás se lennék. Mondhatjuk, csak is miatta lettem 10 000 kupás.
Ati nélkül én még 5000 kupás lennék szerintem. Mázi! Hol kérlek, mondd, hogy kész. Persze, nincs kész. De, srácok, légy frendeljetek be, mert hogy valaki jöjjön a kibaszott klubba menni. Esküszöm, mindenkit ki fogok inni baszni. Akinek esküsz. Melódi. Te húzz a büdös picsába. Szerencséd van, elbasztom. Ez az utolsó köröm, srácok. Frendeljetek be, aztán fogok nyomni egy 1 órás videót, eskü. Mert ez kibírhatatlan. Ticketöpülös! Ticket! Most rám jött még egy ilyen buzi. Hurrá, mennyire tudok örülni! Rám kell, gyere te szar! Mert annyira örülök, ha rám jön. Gyorsan, szép. Te buzi vagy, és szeretsz okni. Kukumelon, kakamu, kukumelon. Szereted a kukumelon, te kicsi Sanyi? Mert olyan cuki vagy, mint egy mici mackó. Kakameló, melodi. Komolyosan. Kivenem a power-öket. Ezt már megnyertük. Valaki elfelejtette ezt. Shelly! Nem kellett ez Byron, nagyon köszi. Thank you very much, ka. Try some snake oil extract. Na végre egy tímelő. Na most már. De az a cigány! Kész. De... Akkor... De most vicces, hogy 50, hogy... De ezért nem szeretem ezt a játékot. Miért kerül 50 3 gem, hogy fejleszek, mert hiányzik 300 valamennyi PowerPoints. Na hát akkor inkább megveszem ezt. Ez. Piper Deals, push attack, max range. When Piper hits an opponent with her attack, she rolls at a star. Yes, star power! Yep. I'm a BE protection and machinery. Az úgy látok, srác.
Miért? Ahogy látom, srácok, ez egy fél órás lesz szerint. Meg remélem, hogy kapok egy jó társat. Dynát kaptam, aki személy. Mi? De mi? Ja, ezt nem nyertük. Hogy játszik ez a Dynamite? Like, bro, én jobban játszok Dynával. Like, brut, ha én jobban játszok, mint ez a szar. Az igen! Miért nem bírok mozogni? Néha ezt sem szeretem. Nem! De mit csinál? Jaj, jó, ide jól tudsz. Rankedezni tudok Piperrel. Akkor muszáj koltán jönnöm idehez. Ma legyen. Nem tudom, mit csinálok. Mindegy. Már kezdek őrült lenni, mert csak Attiékkal játszok. Nem azért, mert rosszak, csak már nem nyújtanak vicceket, hogy csak csinálok videót. Ha szeretnétek velem csinálni a videót, gyertek! Küldjétek el a friend kódotokat a kommentbe, aztán itt tudunk játszani. Egy brutka. Ja, most én megdöglök! Mégsem. Hát igen, nem nagyon érdekel. Jöttek. Jó. Mit keresel te itt? Hihi. Még van rankedek küldni. Srácok, szerintem ez lesz az utolsó meccs, aztán leraklak. 11-es Crow, csak nem hyper-ös. Persze. Na nézzük, ki fogja megnyerni. You are playing with poison. Jó ördöglött. Ki vagy? Te milyen karakter is vagy? Nem is tudom már, te ki vagy. You are playing with poison. Brutha. Mit keresem itt pár? I smell suffering, and I like it. Na. Pupú, én ezt a emotot szeretném. Nem is. You are playing with poison. Jó, ezt megnyertük! Jó van!
Jó. Mi van?